Nagyon örülök, hogy rátaláltunk erre a bibliaiskolára. A férjemmel hallgattuk Andrew tanításait, és mindig mélyen érintett bennünket. Nagyon örülök, ahogy itten leadják nekünk a leckéket. Nagyon nagy öröm számomra, hogy otthon kinyithatom, elolvashatom, és tényleg olyan dolgok tárulnak elénk, amit amúgy tudtuk, de mégis mélyrehatóan érintenek bennünket, és hiszem azt, hogy mélységesen szólt hozzám az Isten, mert a nyáron nagy mélységeket jártunk meg. A fiamat elveszítettük, öngyilkos lett, de nagyon mélységesen meg tudtam érezni azt, hogy az Isten szeret bennünket, és itt a helyünk.